Sok szeretettel köszöntöm a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem Fizika Intézetéből, az F29-es tanteremből, a Fizika Szentélyéből, az online térben levő nézőket. És hát igazából megkezdjük a mai nap utolsó előadását. Semmi varázslat, csak fizika, ez a címe. Immár van másodszor, és hát először is, amit mindenképpen szeretnék, megköszönni a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem gépészmérnöki karának, Kármán stúdióját, aki a közvetítést segíti, illetve hát egyszemélyes tábban segítenek megcsinálni. Itt van mellettem fiam, aki néha esetleg föl fog tűnni a képernyőn, hát ő is segíti ezt a dolgot. Igazán zavarba vagyok, mert itt állok egy 376 fős terembe, és összesen hárman vagyunk, és itt mindenki a stábban van. Furcsa egy kicsit, nem tudom, Eti, megtennéd, hogy mutatsz egy képet az embereknek, szép lassan megfordulsz. Addig közben elmondom, hogy 2005-ben, a fizika évében volt először kutatók éjszakája. A kutatók éjszakája 2005-ben egyetlen egy helyszínen volt, ez a Műegyetem Fizika Intézetében. Annyit érdemes elmondani az akkori előadásról, hogy voltak tettestársaim. Mindenképpen szeretném megemlíteni Horváth László tanigazgatórat, aki a Puskás Tivadar Távközlési Technikumnak volt az igazgatója, és Fábri Györgyöt, aki pedig a Mindentudás Egyetemének volt az igazgatója. Tulajdonképpen abban az évben mi hárman találtuk ki, hogy csináljunk egy olyan rendezvényt, amit Researchers Night, kutatók éjszakájának hívtunk, és hát tulajdonképpen a meggondoljuk, szerintem hát így fordíts vissza a kamerát, mert fordíts vissza a kamerát, belefér, találok addig mondani valót. Képzeljék el, hogy Netelka körbeforgatta a kamerát, és az összes zsinór ennyivel lett rövidebb, hát ezt az egész előadás végéig egész biztosan ne vállaljuk be szerintem. Na, tehát ott tartottunk, hogy akkor egy helyszín volt, akkor nem ez a tanterem volt, hanem a Kalmár terem, ahol a Mindentudás Egyetemének akkori sikersorozata ment, és azt is mondhatom, hogy akkor is egy olyan előadást láttattak, amely délután 3-kor indult, 11 óra után ért véget, és hát a kutatói életpályán való lehetőségeket mutatták be egészen az egyetemi kortól a nyugdíjas akadémikus korig, és közben volt 3 fizika óra, 3 zseniális fizika tanár tartotta, akkor én még nem mertem vállalni fizika előadást. Nagy Anett tanárnő volt, aki Szegedről jött, Vida József barátom, aki az EGRI Eszterházy Károly főiskolának volt akkor a tanára, és hát Szabó Gábor professzor úr volt, aki most éppen az ELI-nek az igazgatója, akkor pedig a Szegedi Egyetemnek a tanára volt. Ők tartottak 3 fizika órát, és képzeljék, már akkor olyan modernek voltunk, hogy mindezt az előadást megnézhetik az interneten mind a mai napig. Az a kutatók éjszakájának első internetes közvetítése volt. Ma meg tudják nézni, be kell írni azt, hogy videotorium.hu, és a videotorium.hu oldalon beírják, hogy kutatók éjszakája 2005, és az egész hát meg lehet újra nézni. Szerintem megéri, de nem most tegyék, hanem most maradjanak itt, nézzék meg azokat a kísérleteket, amelyekkel várom ma este önöket. Az első kísérlet az egyik olyan kísérlet, amit a gyerekek nagyon szeretnek, éppen ezért nem nagyon lehet kihagyni. Mondhatnánk, hogy ez egy kötelező, a jégkorcsolya versenyekhez hasonlóan ez egy kötelező kísérlet. Maga az eszköz az bemutatásra szolgál. Ez egy csúnya szörny, valamikor ez a doboz, képzeljék el, ez egy külső Winchesternek a tartója volt. A külső Winchester, az nézzék meg, ekkora volt. Ide fért bele egy külső Winchester, ez 1992-ben vonták ki a forgalom, vagy 93-ban. 256 megabájtos Winchester volt egy ekkora helyen. Magasságát is érdemes megnézni, a szélességét, meg a hosszúságát. És mindemellett ennek a Winchesternek 200 wattos tápegysége volt. Hogy amit szeretnék mindenképpen elmondani, a fejlődést szeretném megmutatni. 92-ben egy 256 megabájtos Winchesternek 200 watt teljesítménye volt. Ma egy
akár 2 terabájtos Winchestert, rádugunk egy USB csatlakozóra, amiről tudjuk, hogy 5 volt és 500 milliamper áramot tud adni. Ez azt jelenti, hogy 2,5 watt. 200 wattról lementünk 2,5 wattra. Nem akarom kiszámolni, hogy hányszoros a kapacitás. A kapacitás ugye világosan látszik, hogy 2 terabájt és a 256 megabájt között írgalmatlan több nagyságrendi különbség van. És ami még nagyon fontos, hogy ugye a 256 megabájtnak az átmásolásához körülbelül annyi idő kell, mint most a 2 terabájtnak az átmásolásához. Tehát magyarul az adat átviteli sebesség az példátlan nagyot növekedett. No, ezzel az eszközzel, amikor a Winchestert én kiszereltem belőle, szereltem bele egy CD lejátszós, tehát egy CD gombos lejátszót. Ez egy számítógépes alkatrész, ami tulajdonképpen azt tudja, hogy a számítógép erőforrásai nélkül tudott CD-t lejátszani, tehát akkoriban is szerettük a zenét. És tulajdonképpen, hát most egy ilyen zene CD-t raktam bele, előbb-utóbb majd csak ki fogja adni, kicsit lassan gondolkodik a mostani világhoz képest. Egy zene CD-t hoztam. Ez a zene CD az egy igazi unikális dolog. A Space együttes, amely az űrzenének tulajdonképpen a megalapozója. Nincs olyan alkalom, hogy a fiam meg ne kövezne azért, hogy ilyen zenét játszok. Azt mondta, hogy inkább ezt már nem, ezt a részét nem mondom, mert családi háború fog kitörni. Na, tehát az a lényege, hogy itt van a CD. A CD-nek a lejátszó zsinórját rákötöttük egy erősítőre, és az erősítő tulajdonképpen a hangszóró számára váltakozó áramot fog csinálni. Itt van a két zsinór. Az egyik zsinór az itt látható, ez lesz mondjuk a jobb csatorna. A másik zsinór itt látható, ez lesz mondjuk a bal csatorna. Ígyni. És hogyha elindítjuk a CD lejátszást, akkor a CD lejátszással, tehát kezdjük ezzel, amikor elindítom, akkor ebben váltakozó áram fog folyni. Ez a váltakozó áram, ez azt jelenti, hogy a zene ütemére fog változni ebben a tekercsben az áram. Ennek a tekercsnek van mágneses tere, és hogyha ezt szeretnénk kimutatni, hogy ráadásul még változik a mágneses tér, akkor ez semmi más nem kell tennünk, csak keresnünk kell egy jó erős mágnest. Ez a jó erős mágnes, ez itt található a kezemben most már. Vigyázni kell, mert ez tényleg erős. És hát addig, ameddig a zene lejátszás nem megy, addig nem történik semmi. Ha megnyomom a lejátszás gombot, így, akkor azt látjuk, hogy a mágnes és a tekercs között bizony komoly kölcsönhatás mutatkozik. Ez a kölcsönhatás a tekercs tömege miatt csak a nagyon alacsony frekvenciákra mutatkozik. Valószínű ebben az ütemben csapkodja a dobos a dobot, vagy az automata dob, tehát a dobgép ebben az ütemben adja az ütemet. Amit érdemes megnézni, hogy ha fogja az ember és ezt a mágnes leteszi az asztalra, és közelít hozzá, ide hajolok. Hát igen, ebbe is van egy kis mágneses anyag. Tehát talán lehet hallani, hogy megszólal a zene, és itt a segítségünkre az van, hogy az asztalra támaszkodik a mágnes, és a mágnes rezgéseit átveszi az asztal, és az kisugározza. Hát természetesen, hogyha az ember ezt meg akarná hallani, van ennek egy egyszerűbb megoldása. Például rászorítja az embert a fülére a mágnest, ide teszi közel ezt a tekercset, és tulajdonképpen, amikor az embernek rászorítja ide a fejére, akkor a csontra rátámaszkodik, a koponyacsontra, és a koponyacsont lesz a rezonátor. Elképesztő érzés egyébként ezt így hallgatni. Amit érdemes még megnézni, és akkor most jön az első, ami nem varázslat, de mindenképpen fizika, hogy fogom ezt a tekercset, és ezt a mágnest ide teszem, és ebben az állapotban tartom, és ebben a térben, ami a két mágnesnek a tere, egy permanens mágnes, és egy időben váltakozó mágnesnek a mágneses terébe, helyezzünk be egy kiterjedt fémes vezetőt. Ez a teáskannának
az alja éppen ez teljesíti, ez egy alumínium lemez, fölötte egy üreg. És azt hiszem mindenki jól hallotta, hogy ez a teáskanna rádió úgymond megszólal, hát mondjuk teáskanna CD lejátszó, és hát azt kell mondjam, hogy most látunk valamit, amit el kell jutnunk, hogy pontosan mit is látunk. Azt kell tudni, hogy ahhoz, hogy ez a teáskanna rádió megszólaljon, feltétlenül szükségünk van arra, hogy ez a vezető, ez az anyag, ez vezetőképes legyen. Készítettem ide egy olyat, ami nem vezetőképes, de ugyancsak egy ilyen viszintes lap. Ez egy Hungarocell parfétorta doboz, és ha ezt ide teszem fölé, az ítélet napjának végezetéig is várhatok, hogy ez megszólaljon, hiszen ebben semmiféle indukció nincs. Míg a másikban pedig indukció révén szólal meg a hangszóró, hogy pontosan hogyan azt nem sokára megtudjuk, de először egy picit nézzük, hogy milyen kísérleteket lehet még végezni ezzel az eszközzel. Ezt a mágnes viszont nekem úgy kell eltennem, hogy ez, hogy óvatosan fogalmazok, harapósabb, mint egy oroszlán, és hát ha nem pakoljuk el, akkor bizony az is lehet, hogy megharapja az embert, vagyis hát el tudja törni a kezét. No, hát indukcióról beszéltünk, és az indukcióval kapcsolatosan azért szeretem ezt a kísérletet megmutatni, mert a fizikában kísérlet, megfigyelés, kísérlet, és a kísérletek után kell elkezdeni a képleteket megalkotni, amely képletekkel azokkal aztán számolni is lehet, és azon kívül, hogy számolni lehet, azon kívül az is lehetséges, hogy a tudásunkat átadjuk egy mérnök, és a mérnök pedig csinál belőle valami jót. Na, tehát akkor az a lényege, hogy láttuk, hogy ez az egyik csatorna, itt a másik csatorna, a másik csatornához hozzákapcsolt tekercsnek ugyanúgy időben változó mágneses tere van, tehát ha ide elhelyeznénk egy mágneses térerőmérőt, az időről időre, pillanatról pillanatra más-más nagyságú mágneses teret tudna mutatni, annak függvényében éppen a zenében hol tartanak. Azt akarom mondani, hogy az időben változó mágneses tér, hogyha ebbe a változó mágneses térbe beteszünk egy tekercset, abban áram fog indukálódni. Az áramot rögtön felhasználjuk, én hoztam egy rádiónak a hangszóróját, és keressünk egy kicsit dallamosabb zenét. Na. Tehát az a lényege, hogy találtunk egy zenét, tehát azt kell megfigyelni, hogy itt van a tekercs, időben változó mágneses tere van, itt van egy másik tekercs, ennek pedig a végeire tettünk egy hangszórót. Ide teszem, és akkor azt hiszem, jól lehet hallani, hogy szól a zene. Talán ide teszem, így jobban hallatszik. És azt meg kell figyelni, érdemes megfigyelni, hogyha távolabb teszem, akkor halkabb lesz, és még halkabb lesz, és még halkabb lesz. Ha közel teszem, akkor egyre hangosabb és hangosabb lesz. Természetesen a szimmetria miatt elvégezhetjük ugyanezt a kísérletet, a hangosodást és a halkulást mindkét irányból. Tehát ez azt jelenti, hogy ennek a tekercsnek tulajdonképpen mint egy stetoszkóppal letapogattuk ezzel a tekercsel a mágneses terét. Abban az esetben, hogyha olyan teret találunk, ahol a mágneses tér változása nagy és gyors, egyre hangosabb és hangosabb zenét fogunk hallani, míg hogyha olyat találunk, ahol kicsi, ott meg éppen csak hallani fogjuk a zenét. Az is nagyon érdekes, hogy nem elég az, hogy a két tekercs közel legyen egymáshoz. Figyeljük csak meg, hogy most a tekercsünk meglepően hangos. Abban az esetben, hogyha ezt a kisebbik tekercset a helyén, tehát a tömegközéppontját nem forgatva, elforgatom 90 fokkal, akkor nem hallunk gyakorlatilag semmit. Ha elforgatom, akkor pedig egyre hangosabb és hangosabb lesz.
Ez azt is jelenti, hogy a mágneses teret úgynevezett erővonalakkal szokták szemléltetni. Ha látnánk az erővonalakat, akkor az erővonalakat, ha megszámoljuk, hogy hány darab erővonal bújik keresztül ezen a tekercsen, abban az esetben az erővonalak számával arányos lesz a hangossága ennek a tekercsnek. Most nagyon sok erővonal megy keresztül ezen a tekercsen, abban az esetben elfordítom, pontosan párhuzamosan lesznek az erővonalak és a tekercs, ilyenkor nagyon kevés, vagy csak esetleg egy sem megy keresztül, és ilyenkor nem is szólal meg a tekercs. Tehát azt gondolom, hogy tulajdonképpen kezdjük megérteni, mit is jelent az. Van ennek a tekercsnek egy tere, ez egy változó mágneses tér. Ebbe a változó mágneses térbe helyezzünk el egy tekercset, amelyen indukálódó feszültség, az most nem egy műszerhez van kapcsolva, hanem egy áttételes módon a hanga erőssége a fülünk lesz a műszer. Azt mondom, lehet, hogy hangosabban és hogy halkabban szóljon. Természetesen, amikor a tanteremben itt rengeteg ember van, akkor meg szoktam kérni, hogy ennél a résznél egy picit mindenki, ha lehet, akkor maradjon csöndbe, de fölmerül az igény abban, hogy ennek a hangerőssége legyen nagyobb. Ugye a kezemben egy vasmagot tartok, egy tekercsnek a vasmagját. Ha megnézzük, akkor ez egy úgynevezett CI vasmag, és akkor tulajdonképpen a tekercsnek az egyik felét ide húzzák rá, mondjuk a primer tekercset, ide a szekunder tekercset, és utána ezt szépen be lehet zárni, és akkor egy zárt vasmagos tekercsről beszélhetünk. Most meg fogjuk nézni, hogy mekkora hangerősség van, akkor, amikor vasmag nélkül kísérletezünk, hogyha a térbe, a változó mágneses térbe egy ferromágneses anyagot teszünk, akkor sokkal hangosabb lesz a megszólaló hangszóró. Tehát sokkal hangosabb lesz a megszólaló hangszóró. Ez azt jelenti, hogy a mágneses térrel valamit csinál ez a ferromágneses anyag, praktikusan felerősíti. A mágneses térbe betett vasmag a mágneses teret erősíti, és ebben ezért sokkal hangosabban fogjuk hallani. Abban az esetben, hogyha pedig úgynevezett zárt vasmagot hozunk létre, az azt jelenti, hogy látjuk, hogy itt van a vasmagunk, még nem záródik, most bezárom, és most lesz igazán csak hangos a hangszóró, sokkal nagyobb hangerővel kell beszéljek ahhoz, hogy érthető legyen az, amit mondok. Talán tegyük is egy kicsit félre, és meséljük el, hogy mit is látunk itt pontosan. Ha megnézi valaki, akkor találunk egy úgynevezett primer tekercset, találunk egy szekunder tekercset, egy zárt vasmagot. Természetesen, hogyha nincs kedvem annyit üvölteni, akkor azt is megtehetem, hogy teljes egészében elhallgattatjuk ezt a szerkezetet. Tehát primer tekercs, szekunder tekercs, zárt vasmag. Tulajdonképpen rájöhetünk arra, hogy három magyar zseniális mérők, Déri, Bláthy és Szipernowski találmányát állítottuk itt a Hokedli sarkán össze. Ugye ők voltak azok, akik az indukció révén úgy tudtak feszültséget és áramot átalakítani, hogy nagy hatásfokkal, tehát ismert volt az átalakítás, csak az ipari méretekben hasznosítható hatásfokkal volt baj. Ugye ezzel az elrendezéssel ők rájöttek arra, hogy a mágneses erővonalakat terelgetni kell, egy zárt vasmagból nem szívesen lépnek ki, és ennek eredményeként az a tekercsben levő indukció abban az esetben lesz a legnagyobb, hogyha az összes vasmagot, vagy tehát az összes erővonalat a vasmagban terelgetjük, ebben az esetben lehet nagyon jó hatásfokú hangszórót készíteni. További megfigyelést azért még egy dolgot hadd mutatok meg. Van nekünk egy olyan hangszórónk, ez a hangszóró valamikor egy számítógépnek volt az aktív hangszóró, én ezt jó kibeleztem, kivettem belőle mindent, csak a vezeték maradt meg, amire kéne kapcsolni az erősítőt, és ennek a helyére két darab tekercset tekercseltem, mind a kettőnek azonos a menetszáma, és ha megnézitek, akkor itt végig megyünk rajta, akkor az egyiknek a végéből a másiknak az elejébe megyünk, és akkor a kettőnek a végét kapcsoljuk a hangszóróhoz, tehát akkor ez egy úgynevezett soros kapcsolás. A soros kapcsolásban pedig meg tudjuk azt csinálni, hogy betesszük az egyik tekercset,
Tehát betesszük az egyik tekercset, és akkor valamekkora hangerőséggel szól. Betesszük a másik tekercset, körülbelül ugyanakkora hangerővel szól. Ha két tekercset beteszem, akkor a kettőben egyszerre indukálódik áram, ezért szerintem jóval hangosabb lesz. Tehát egyik, másik. Nézzünk meg még egyszer, próbáljuk összeadni. Egyik, és a másik, és most elhallgatott. Tehát az azt jelenti, hogy a két tekercsünk, mint két áramforrás, abban az esetben az két áramforrást úgy kapcsoljuk sorosan, hogy az egyiknek a pozitív kimenetét a másiknak a negatív kimenetéhez kapcsoljuk, akkor megduplázzuk a feszültséget, ebben az esetben lesz indukció. Abban az esetben, hogyha pedig tehát szembe kapcsoljuk egymást, tehát a kettőnek a pozitív, meg a kettőnek a negatívát kapcsoljuk össze, akkor kivonódik egymásból, és azt hiszem jól lehet hallani, hogy halk. De vagyis mondhatnánk, hogy kioltja egymást a kettő, tehát az indukcióval kapcsolatosan még ezt is meg tudtuk tenni, hogy a tekercseknek a tekercselési iránya sem közömbös, mert hogyha ugyanannyit tekerünk az egyik irányba, és utána visszafordulunk, az tulajdonképpen a bifiláris tekercs, ami pedig azt jelenti, hogy teljességgel indukciómentes. No, én azt gondolom, hogy ezt a kísérletet, hogyha már megértettük, akkor egy kicsit nézzünk tovább. A kísérletünkben, ezt most szépen innen elteszem az asztalról, és hoztam én egy olyan tekercset, ami, hát ha már Déri Bláti Cipernowski neve elhangzott, akkor ők a tekercseikben az igen nagy térerősséggel, vagy igen nagy teljesítménnyel működő tekercsekben alkottak igen nagyot, tehát azoknál, ahol a teljesítmény nem volt nagy, és a hatásfok gyakorlatilag közömbös volt, azt lehet mondani, hogy nem nagyon hozta tűzbe senkit, de amikor arról volt szó, hogy a megtermelt energiának igen nagy hányada veszendőbe megy, akkor bizony nagyon is oda kellett figyelni. Hát akkor ennek a tekercsnek a bemutatásával fogom folytatni. Ez az eszköz, amit én itt összeállítottam, ez egy saját magam által átalakított transformátor. A transformátorunk bemutatásával kezdem. Itt van a transformátor, ím itt van. Valamikor ez egy nagy feszültségű, 2000 volt feszültségű transformátor volt, és egy mikrohullámú sütőben lakott. A primer oldala jó maradt, a szekunder oldala pedig zárlatos lett. Ennek eredményeként én fogtam, annélkül, hogy megbontottam volna a vasmagot, szépen fűrészsel kifűrészeltem, egyik oldal, másik oldal, a kifűrészelés után pedig azt csináltam, hogy a tekercseket teljességgel eltávolítottam, és kerestem nagyon nagy keresztmetszetű húzalokat, ezek úgynevezett hegesztőkábel húzalok, ezek akár 6-800 ampert is el tudnak. Na ilyenből viszont nem fért be annyi, hogy 2000 voltot csináljak, összesen 3 menet fért be, ebből az is következik, hogy az így módon keletkező feszültség az nem 2000 volt lesz, hanem néhány volt összességében. Hát akkor az egyik szereplőt már ismerjük, és hát tulajdonképpen azt kell mondani, hogy ez a transformátor, amikor bent lakott a mikrohullámú sütőbe, 1000 wattos volt, vagy ha úgy tetszik, 1 kilowattos teljesítményű. Ez az 1 kilowatt teljesítmény továbbra is meg fog maradni, hiszen a primer oldalunk megvan, szekunder oldalunk megvan, vasmagunk zárt. Nekünk már semmi más nincs, mint hogy megpróbáljuk ezt az áramot valami olyanra használni, ami adott esetben vagy izgalmas, vagy nagyon hasznos. Hát én hoztam szöget, ezek ilyen szép nagy vasszögek, ez egy 80-as szög, húzalszög, és ezt a húzalszöget fogjuk, ezen a húzalszögön fogunk keresztül ereszteni elektromos áramot. Itt van egy ilyen szorító, ez egy ilyen olyan fogó, amelyik a szorítása megmarad az elengedése után is, és hát leginkább a karosszéria lakatosoknál láttam én ilyet, lesz használhat más is, de leggyakrabban
ott talán ott használna. No, tehát akkor az a lényege, hogy most már mindenki látja, hogy egy, kettő, három menetes tekercsünk, és a tekercsünk két vége össze van kapcsolva egy húzalszöggel. Ezen a részen egy nagyon nagy keresztmetszetű vörös részhúzal van, ezen a másik részen pedig egy lényegesen kisebb keresztmetszetű, de acéldrót van, acélhúzal. Amikor majd bekapcsolom az áramforrást, meg is tehetjük, akkor egy kicsit zizeg, aztán elkezd melegedni, és a melegedés révén azt is látjuk, hogy egyre melegebb és melegebb, majd rövidesen fogja magát, és el is csöppen. Ez azt jelenti, hogy sikerült megolvasztanunk egy vas szöget, és hát ennek a vas szögnek a megolvasztása azt is mutatja, hogy az elektromos áramnak úgynevezett zsúlhője, hőhatása van. Ugye ez volt az első, ami talán az elektromos áram, amikor az elektromos áramforrás megszületett, hát észrevették, hogy a húzalokon, ami keresztül megy, az gyakorlatilag megmelegszik, és adott esetben, mint ebben a kísérletben is láttuk, akár meg is olvaszthatja a fémet. Hát a kísérleti eszközeinket, azokat most csak így óvatosan tolom félre, mert azért ez még tűzforró. Ha ezt most kézzel odébb akarnám rakni, akkor valószínű közben ordítanék is, mint a sakál, mert fájna. Nemes egyszerűséggel megégetni a kezemet. Ehelyett inkább nézzünk indukcióval kapcsolatosan egy másik kísérletet, és akkor előveszem megint a mágnesünket. És a mágnesünk mellett a másik főszereplő egy réztömb lesz. Ez egy szép vastag réztömb, nagyon jó minőségű réztömb, úgyis mondhatnánk, hogy nagy tisztaságú 4-9-es réztömb. Előszeretettel használják az alacsony hőmérsékleteknél az ilyenfajta réztömböket. Itt van egy nagyon erős mágnes, és hát ezt a mágnest, hogyha körülbelül ebből a magasságból lejtem, aztán mindenki láthatja, hogy ahogyan azt a fizika órán a gravitációs térben való mozgásról megtanultuk, ugyanúgy le is esik. Akár melyik oldalát ejtjük le, ez le is esik. Ejtsük rá ezt a mágnest erre a résztömbre. Azt hiszem, hogy meglepő dolgot láttunk. Mondhatnánk azt is, hogy a résztömb miközben esik, alig koppan. Nézzük meg ennek, mi lehet az oka. Hát ugye azt mindenképpen tudjuk, hogy a mágnes, amikor mozog, a mágnes mozog, viszi magával a mágneses terét. A mágneses tér, a változó mágneses tér, az viszont elektromos teret indukál. Az elektromos tér az azt jelenti, hogy ilyenkor nem a mágnesekre fog hatni, hanem az elektromosan töltött részecskékre. Ilyen könnyen elmozdulni képes elektromos töltött részecske, az elektron, ez hemzsegnek ebben a résztömbben. Úgy is mondhatnánk, hogy ebben a résztömbben az elektromos töltéseket mozgásba hozza. Ezek a mozgó részecskék, ezek fölfoghatók, mint egy áram, és ennek az áramnak mágneses tere van. Lenz azt mondta erről a jelenségről, hogy az indukált áram, ugye mert ennek a mágneses térnek a változása indukálja itt az elektronok mozgását, az indukált áram iránya mindig olyan, hogy az őt létrehozó teret gyöngíteni igyekszik. Ez azt jelenti, hogy amikor én ezt elejtem, akkor egy olyan mágneses teret fog indukálni, ami ennek pontosan az ellenkezője. Ha ez mondjuk az északi pólusa a mágnesnek, ez meg a déli pólusa, akkor az itt körbe-körbe futó elektronok olyat fognak tenni, hogy a déli pólussal fölfelé lesz, vagyis a déli taszítja, ennek eredményeként lassú lesz a mozgás. De minél közelebb és közelebb megyünk, annál nagyobb lenne ez a változás, éppen ezért egyre nagyobb és nagyobb lesz az ellenszegülése annak, tehát az elektronok táncának az lesz a vége, hogy nagyon erősen lelassítja ezt a mágnest. Abban az esetben, hogyha fogom, és ezt a mágnest elbillentem, akkor azt hiszem nagyon szépen látszik, hogy alig-alig hallunk hangot. Ugyanezt megcsinálhatjuk mágnes nélkül, vagy résztömb nélkül is.
Hát nagyon különbözik a másik. Itt azért állt meg ez a mozgás, mert itt van keresztbe egy vasrúd az asztalban. Tehát ehelyett egy ilyet fogunk tapasztalni. Az a helyzet, hogy ez az indukció, illetve a Lenz törvénynek van egy nagyon érdekes következménye. Mit is mondott Lenz? Azt mondta, hogy az indukált áram iránya mindig olyan, amely az ötletre hozó hatást gyöngíteni igyekszik. Na nézzünk erre is egy különbséget. Tehát itt azt láttuk, hogy amiközben ráesik ez a test, ez a mágneses test ráesik erre a vezető testre, akkor taszító kölcsönhatás alakul ki közöttük. Cseréljünk szerepet, tegyük alulra a mágnest, helyezzük rá ezt a résztömböt. Szerintem jól érdemes megnézni, a résztömb teljesen sima, semmi olyasmi nincs rajta, ami a mozgást befolyásolna, tehát egyszerűen teljesen száraz, tiszta, nincs bekenve se ragasztóval, se csirizzel, se egyébbel. Most azt fogom csinálni, hogy hirtelen lekapom ezt a résztömböt, és érdemes végig gondolni még egyszer. Pontosan mit is mondott Lenz? Lenz azt mondta, hogy az őt létrehozó változást gyöngíteni igyekszik. Tehát ha én ezt föl akarom emelni, a tehetetlensége miatt ez el akar maradni, ez a mágnestömb. Igen ám, csak hogy a mágnestömbnek elmarad a mágneses tere is, és az a mágneses tere olyan irányú áramot fog indukálni, amely a mágnest vonza. Tessék megfigyelni. Tehát egész egyszerűen föl tudjuk emelni. Többször is meg lehet mutatni. És hát tulajdonképpen a Lenz törvényében ez egy gyönyörű dolog. Ezeket az áramokat a leírójukról Foucault-féle örvényáramoknak hívjuk. No, nézzünk ebben a Foucault-féle örvényárammal egy kísérletet. Van ehhez is egy eszközünk. És ez az eszköz az úgynevezett Waltenhofen-féle inga. Ez a Waltenhofen-féle inga, amit most bemutatok itt, ez két részből áll. Az egyik részből tartozik hozzá, mint egy igazi ingához illik, egyfajta alumínium inga. Íme itt van. Szerintem ez nagyon szépen látszik, hogy ez itt van. És ezt az ingánkat először is tegyük föl ebbe a magasságba. Így. És nézzük meg, az ingánk gyönyörűen leng. Van még egy ingánk, ez az inga lesz az, amelyik, hát majd mindjárt meglátjuk a szerepét. A két inga között az a lényegi különbség, hogy az egyik ingánk az teljesen tömör, a másik ingát ide fölé helyezem, és azt lehet látni, hogy itt meg annyi kis bevágást találunk. Ezek 0,3 mm széles kis bevágások. Ezek a bevágások egész hosszúak, idáig tartanak, tehát ilyen szép hosszúak. A másik az teljesen tömör, mind a kettőnek a vastagsága ugyanabból a lemezből készült, tehát teljesen megegyező vastagságú alumínium lemezeket látunk. Nézzük meg, hogyha fölakasztjuk az egyiket, ez a fésűszerűen bevágott, ez pedig a teljesen tömör, és akkor nézzük meg, hogy hogyan lengenek. Azt hiszem, hogy nagyon szépen látszik, hogy együtt lengenek, és hogy mindenki jól lássa, hát azért van építve erre egy elforgató berendezés, hogy el tudjuk forgatni ezt, és itt is meg tudjuk lengetni, és azt látjuk, hogy a két test tényleg szinte megkülönböztethetlenül azonos módon leng. Természetesen érdemes megnézni, hogy most a lengés a két pofája, tehát van itt egy mágnes, bocsánat, ezt elfejtettem még mondani, van itt egy erős mágnes. Ez azt jelenti, hogy itt vannak a mágnesek, 1, 2, 3, 4 darab mágnes, és itt, ha jól megfigyeli valaki, egy teljesen zárt vasmag. Ennek a vasmagnak az anyaga az fontos, hogy jó legyen, tehát ferromágneses szempontból, és itt nem fontos az, hogy lemezelt legyen úgy, mint a transzformátorokban, mert ott a váltakozó áram miatt a vasmagban is indukálódna örvényáram. No tehát most betesszük ezeket a alumínium lemezeket, ezeket az alumínium lemezeket ide a pofák közé, és
Ha most megnézi valaki, akkor nagyon szépen látszik, hogy a pofák között helyezkedik el a két alumínium lemez, mégpedig úgy, hogy az egyik pofához sem érnek hozzá. Egymáshoz sem érnek hozzá, meg a pofákhoz sem. Térítsük ki ezeket. Kicsit alacsonyra sikeredett, egy picit emelünk rajta. Így. Jó, tehát térítsük ki ezeket. És azt hiszem, nagyon szépen látszik, megmutatom másik irányból is, tehát kitérítjük. Az egyik lemezünk szinte abban a pillanatban áll meg, megmutatom majd ezt így saját magát így külön, tehát tulajdonképpen akkor azt kell nézni, hogy az egyik lemezt kihúzom, elengedem, és azt hiszem, nagyon szépen látszik, hogy Mihelyics beér a két pofa közé, abban a pillanatban elkezd hatni rá ez a Foucault-féle örvényáram, és ez a Foucault-féle örvényáram fogja az ő mozgását fékezni. A Foucault-féle örvényáram olyan, hogyha a mozgás sebessége nulla, akkor a Foucault-féle örvényáram is nulla. Tehát, ezt egyébként nagyon fontos, mert nagyon jól lehet úgynevezett csillapításokra használni. Nézzük meg a másikat, ez van fölfüggesztve. Amint látják, ez sokkal tovább leng, ebben is ébrednek Foucault-féle örvényáramok, csak a Foucault-féle örvényáramok ébredése sokkal-sokkal gyengébb. Nézzük meg a kettőt együtt, így, tehát így elindítjuk, és azt hiszem gyönyörűen látszik, hogy a kettő közül az, amelyik, és akkor most jön elő a kísérlet mondani valója, hogy itt van ez a lemez. Ebben a lemezben az örvényáramok ilyen irányban folynának, de csak egy ilyen kis lemezke szélességű csíkra tudnak lokalizálódni, hiszen itt egy anyagfolytonosság van. És ez azt jelenti, hogy ahol megszakad az örvényáram, annak eredményeként az indukció nagysága, a fékezőerő nagysága lényegesen kisebb lesz. Hogy mennyire ravasz módon van ez így, készítettünk még egy ilyen ingát. Összehasonlítva ezt a két ingát, amelyik ugye ebből mindenkinek ordít, hogy milyen mennyiséget kimartak a marósok a műhelyben. Itt viszont a fűrészlappal csak egészen vékony bevágásokat tettek, tehát itt nagyon sok anyagot martak ki belőle, itt pedig alig martak ki belőle, vagy fűrészeltek ki belőle. Nézzük meg a viselkedését. Tehát én ide szépen beteszem ezt a lemezt, fogom, elindítom, és azt hiszem gyönyörűen látszik, hogy alig-alig különbözik attól a lemeztől, amelyik teljesen tömör. Meg lehet nézni még egyszer ezt is. Együtt is el tudjuk őket indítani, szóval gyakorlatilag alig van közöttük különbség. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy egy picit ennek a lemeznek a segítségével tetten értük azokat az örvényáramokat. Mert az örvényáramok nem csak itt, hanem ilyen nagyobb körben is tudnak futni, és ez okozza, hogy ennek a lassulása lényegesen nagyobb lesz, mint azé, amelyikben az örvényáramok igen kicsiny részekre lokalizálódnak. Az örvényáramokkal kapcsolatos kísérletek között Az egyik gyöngyszem a következő. Hozom vissza a másik eszközünket, vagy az a másik asztalunkat, és akkor bemutatom a szereplőket. Lesz egy áramkorlátozott eszközünk. Ennek a feladata az, hogy az áramerősséget korlátozza. Igen. És hát ennek a úgynevezett toroid transformátor, ennek a tekerőnek a segítségével, ennek a forgatógombnak a segítségével tudunk ebben áramerősséget, vagy ha úgy tetszik, teljesítmény szabályozni. 50 Hz-es hálózati feszültséggel dolgozunk. Ez azt jelenti, hogy amikor én ezt bekapcsolom, akkor 50 Hz-nek megfelelő különböző áramerősségű áramot tudunk létrehozni, ez a forgatógomb segítségével. A másik főszereplünk pedig itt van, ő sem könnyű. Mindjárt meg is mutatom, hogy pontosan mi az, amit fogunk ezzel csinálni. Itt van az összes kellék a működéséhez. Na először nézzük meg,
hogy miből áll ez a lencféle eszköz. Ugye azt kell látni, hogy hozzákapcsoljuk az áramforrást hoz az eszközünket. Az eszközünknek van itt egy nyomógombja. Ennek a nyomógombnak a segítségével tudjuk bekapcsolni az áramot. Tehát addig van bekapcsolva, míg a nyomógomb le van nyomva. Elengedem, azonnal megszűnik az áram. A főszereplőnk két darab alumínium lesz, egy gyűrű, meg még egy gyűrű. Ide teszem az egyiket, ráhelyezem a másikat, és akkor még azt kell elmesélni, tehát itt nagyjából látszik, hogyha ezeket a barázdákat kinagyítjuk, a operatőrt nekem egy kicsit mutassa ezt közelebbről, azt lehet látni, hogy ez nem más, mint egy tekercs. Ez azt jelenti, hogy ebben a tekercsben fog folyni az 50 Hz-es váltakozó áram, és ennek a tekercsnek, ugye emlékeztetőül mutatom, hogy amikor, nem hozom, de ide hozom, tehát amikor ez a tekercs volt a főszereplő, ugye akkor csak játékra használtuk, és tulajdonképpen a mágnest meg tudtuk vele lengetni, tudtunk vele feszültséget indukálni, hát tulajdonképpen itt is az lesz, hogy ez lesz a tekercs, amely az úgynevezett gerjesztést fogja adni, ennek a segítségével fogjuk előállítani a váltakozó mágneses teret, a frekvenciája állandó lesz, 100 Hz, és az áramerősségét pedig ezzel a potenciométerrel, vagy a forgatógombbal tudjuk majd állítani. Bekapcsolom a tekercsünket, most már semmi más nincs hátra, mint hogy megnyomjuk a gombot. Amit érdemes elmondani, ugye, hogy itt van ez a gyűrű, ez egy gyűrű, ez egy alumínium gyűrű, amelyben körbe tud folyni az áram, és akkor emlékeztetek arra, hogy a Foucault-féle, vagy a Waltenhofen-féle ingában, hogyha egy tömör darabbal találkozott, vagy egy olyannal, amiben áram tudott folyni, akkor bizony ott komoly hatás, komoly kölcsönhatás jött létre. Én ezt most bezárom, és azt hiszem, hogy szerintem jól látszik, sikerült elkapni. Az egyik gyűrűt kilőtte most már elmondhatjuk, ez a lencféle ágyú. Nézzük meg még egyszer. Talán egy picit közelebb húzom magamhoz, hogy könnyebb legyen elkapni a gyűrűt. Bekapcsolom, és hopp, sikerült megint elkapni. Vajon a másik gyűrű miért nem röpült el? Nagyon egyszerű magyarázata van a jelenségnek. Közelről is mutatom, hogy mindenki lássa. Ezen a részen át van fűrészelve ez az alumínium gyűrű, ezért ebben nem tud folyni örvényáram, és az örvényáramnak nem lesz mágneses. Ha nincs örvényáram, nincs mágneses tér, és ha nincs mágneses tér, nincs taszítás se. Tehát tulajdonképpen nagyjából és hozzávetőleg értjük. Ismételjük meg a kísérletet, most már egy darab gyűrű legyen, és akkor ezt az egy darab gyűrűt fogjuk szép lassan megpróbálni, megtanulni, hogy hogy is működik. Fogom, bezárom a nyomógombot, nullára vettem itt a potenciométert, így, bezárom, és szép lassan növelem az áramerősséget. Elkezdem növelni, és egyszer csak azt vesszük észre, hogy megemelkedik ez az alumínium gyűrű. Ha lenyomom, akkor azt is látjuk, hogy ez bizony megemelkedik. Egy kicsit nagyobb áramot adok neki, akkor még jobban megemelkedik. Még nagyobb áramot, még jobban és még jobban. Most azért tartozom egy magyarázattal. Ez itt, ez a rúd, ez nem csak egy egyszerű kopasz mezei cső, hanem tele van vassal. Mégpedig úgy, ahhoz hasonlóképpen, mint egy transformátornak a vasmaga. Hát nem lemezelt, hanem húzalozott, húzalszálak vannak egymástól elszigetelve, tele van tömködve vele, tehát ez azt jelenti, hogy ez nagyon jól fogja erősíteni a teret, amelyet létrehoz ez a szolenoid. Azt hiszem, ez nagyon szépen látszik. Azoknak, akik egy kicsit jobban szeretik a fizikát, hadd rajzolok föl egy képletet. A képlet egy középiskolába való képlet, és mindjárt elhúzzuk ezt a táblát. Na, igen, ezt kell megnyomni, így. Elhúzzuk ezt a táblát, és ez a képlet az nem másról szól, mint az indukált feszültség, az indukált feszültségről. Tulajdonképpen ugye itt a változó mágneses térben az indukált feszültség az ugye egyenlő lesz a mínusz delta phi, per delta t hányadossal. Ez azt jelenti, hogy
Nézzük meg. A fluxusváltozás az egyik, ami azt jelenti, hogy másodpercenként hányszor fordul meg a tér, és mekkora az erővonalaknak a száma. Tehát ebből a két dologból áll össze, hogy mekkora a frekvencia. A frekvencia mutatja, hogy az egyik pillanatban így áll a mágneses terünk, a másik pillanatban így. A másik az, hogy az összerővonalak száma mennyi. És az is fontos, hogy a delta T, az idő, az mekkora ehhez képest. Hát azt kell mondjam, hogy, de ezt már csak tényleg azoknak mondom, akik szeretik a fizikát, és mondjuk egy ilyen képletbe belelátják azt, ami ott benne van. A delta phi per delta t az tulajdonképpen egy differencia hányados, és ha nagyon akarjuk, akkor ebből csinálhatunk differenciál hányadost, és ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen az indukált feszültség az tulajdonképpen egy differenciálás, egy deriválás révén jön elő. Hát, hogy ez hogyan néz ki, ezt mindjárt meg is fogjuk mondani. Nézzük meg a kísérletet még egyszer. Azt fogom tenni, hogy fogom, elindítom ezt az áramot. Nem túl nagy áramot, mert csak azt szeretném látni, hogy egy állandó nagyságú erő van a kettő között, a gerjesztő áram és az indukált áram között, és azt is látjuk, hogy a kettő között taszító kölcsönhatás van. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy a két áram antiparallel áram, vagyis egymással szembe folyik. Nézzék meg, ha veszünk két vezetéket, az egyikben folyik így az áram, a másikban folyik így az áram, akkor a kettő között vonzó kölcsönhatás fog létrejönni. Ezt egy másik kísérletben megmutathatnám, de most ebben nem menjünk mélyen bele, mert elvinni az időt. Abban az esetben, hogyha az egyikben ilyen irányba folyik az áram, a másikban ilyen irányba folyik az áram, akkor a kettő között taszító kölcsönhatás lesz. Ez gondolom világos. Na most, ha a gerjesztő áramot mondjuk az egyszerűség kedvéért színuszosra választjuk, tehát színuszon meg a T-vel megy, akkor az indukált áram az pedig ennek a deriváltja lesz koszinuszos, és ez azt jelenti, hogy ezek időben ezt a taszító hatást fogják produkálni, vagyis ez azt jelenti, hogy a kettő antiparallel áram. Nem biztos, hogy ezt mindenki elsőre fölfogta, de azért egy dolgot engedjenek meg. Egy olyan kísérletet hoztam ide, amelyben nem egy darab gyűrű, hanem egy, kettő, szóval van jó pár. Van, de mit tudom én, de 10 darab körül. Nézzük meg, mi van akkor, ha egy darabot ide szépen ide teszünk, így. Egy darab gyűrűt. Bekapcsolom, és elkezdjük növelni az áramot. Egyszer csak fogja magát, és ez így megemelkedik. Ezt gondolom idáig teljesen megegyezett azzal az előző gyűrűvel, csak ez egy picit kisebb, vagy kisebb vastagságú és nagyobb felületű, tehát összehasonlítva a kettőt. Mi van akkor, hogyha még egy ilyen alumínium gyűrűt ide ráteszek? Figyeljék csak meg, hogy mi történik. Ide teszem, és azt vettük észre, hogy ez a kettő magasabban van. Leveszem ezt, hogy mindenki lássa az egyiket. Tehát leveszem. Látjuk, hogy lebeg, közelítek hozzá, és azt hiszem mindenki a napnál világosan jobban látja, hogy a kettő pedig vonza egymást. Hát ez gyönyörű. Sikerült a képletünket igazolni. Ugyanis a delta phi per delta t, ugye ez az, amivel arányos lesz az áram, és ebben a két lemezben, amelyiket betettük a változó mágneses térbe. Ebben a két lemezben vonzást tapasztalunk, tehát ez azt jelenti, hogy ugyanabban az időben, ugyanabban az irányba folyik az áram. Míg a gerjesztő tekercs és az indukáló részben pedig taszító hatás van, tehát valójában, amit nagyon sokszor szoktam mondani, hogy a képlet olyan, mint a lányokon a miniszoknya, a lényeget eltakarja, de viszont gondolatokat ébreszt. Hát tessék, itt vannak ezek a gondolatok. És hogyha most végigjátsszuk ezt a kísérletet úgy,
egy egész kicsit nagyobb áramerősséggel, hogy elkezdem ezeket a lemezeket így egyenként ide fölpakolni, akkor azt látjuk, hogy mindegyik az előzőeket vonza, és egyre magasabb és magasabb helyen fog ez lógni, sőt, mi több, van egy ilyen nagyon vastag részünk, ezzel pedig föl lehet emelni az egészet. Hát szerintem ez olyan szép, hogyha nem vigyáznak, akkor ebben fognak álmodni ma este. És hát tulajdonképpen azt kell mondjam, hogy a Foucault-féle örvényáramok a teljes egészében sikerült, hogy úgy mondjam, körbejárni. Nem mondom, hogy nem lenne még kísérlet, de szerintem egy ilyen kutatók éjszakáján ez a mennyiség ez teljesen indokolt és javasolt. Én ezeket most szépen elviszegetem, mert az áramok mágneses tere után egy kicsit, hát ilyen képzavarral élünk, más vizekre fogunk evezni. Bár se víz és se evező nincs, de... Ejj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 
nem maradt ki a gravitáció, mert a szemüvegem az jól lepotyogott. Az is biztos, hogy már ezek a szögek kihűltek, tehát el lehet vinni. És akkor nézzünk egy kicsit más kísérleteket. Ezeket szépen még innen el kell pakolászni. Mindjárt készen is vagyunk. Na most. Szerintem egy kicsit hideg, meleget játszunk, hideget, meleget játszunk, vagyis egy kicsit a hőtan, a hidegek fizikájával foglalkozzunk. Hát a kísérletek közül sohasem szabad kihagyni azokat, amelyek a cseppfolyós nitrogénnel, vagyis ez a nagyon alacsony hőmérsékletek fizikájával foglalkozik. Elsőként hozunk egy kis cseppfolyós nitrogént, és a cseppfolyós nitrogéntnél való hűtést fogom elsőként megmutatni, illetve magát a cseppfolyós nitrogént. Na. Íme a tartály, ami hát kinézetre biztos, hogy többnek néz ki, mint 19 liter, de 19 liternél több cseppfolyós nitrogén nem fér bele. Úgy körülbelül 60-80 liter lenne a térfogata, hogyha teletöltenénk. Köszönöm szépen. És ez a 60-80 liternek a különbözete, ha 20 liter vagy 19 liter és között, az tulajdonképpen nem más, mint hőszigetelés. Azért, hogy sokáig megmaradjon benne a cseppfolyós nitrogén. Érdemes még egy pillantást vetni erre az edényre, így ráteszem a kezem, teljesen szobahőmérsékletű, és bent a folyadék mínusz 196 Celsius fok hideg, és akár egy hétig is ebben az edényben el van a cseppfolyós nitrogén. A cseppfolyós nitrogént pedig ebben az edényben fogom bemutatni. Ez az edény az úgynevezett gyuár edény. Gyuár arra jött rá, hogyha egy olyan edényt csinál, amely kettős falu, és a két falak között kivonják a kiszivattyúzzák a levegőt, akkor gyakorlatilag nem lesz a két fala között anyag, és a hővezetés az nem fog előjönni. Nagyon fontos az, hogy ha kíváncsiak vagyunk, hogy hogyan terjedhet a hő, hát akkor ugye azt kell tudni, hogy anyag nélkül a hő az terjedhet sugárzással. Erre a legjobb példa, egy tikkasztó nyári napon fölnézzünk a napra, és tudjuk, hogy a Föld és a nap között gyakorlatilag űr van, szinte teljesen légritka tér, és hát gyakorlatilag az elektromos hullámok hátán érkezik hozzánk a hő. Azt hiszem, ezt nyáron mindenki megtapasztalhatta. Azt kell tudni, hogy a másik lehetőség a vezetés. Az azt jelenti, hogy vesz az ember mondjuk egy valamilyen vastagságú téglafalat, kint farkasordító hideg van, mondjuk legyen mínusz 20 fok, bent szeretnénk plusz 20 fokot csinálni, és akkor ennek a két hőmérséklet különbségnek révén az anyag részecskéi, az egyik részecske, a másik részecskének az itt bent levő 20 fokhoz tartozó energiát átadja, és ez megy kiebb és kiebb, és legkívül pedig ugye találkozik a mínusz 20 fokkal a falon belül, hogyha homogén a fal, akkor egyenletesen fog a plusz 20-ról a mínusz 20-ra lecsökkenni ez a hőmérséklet. Hát ez tulajdonképpen a hővezetés. Na, ezt a hővezetést teszi lehetetlenni az a nem túl széles
légritka réteg, és hát gyakorlatilag a hő vezetés mellett még van a hő áramlás is. A hő áramlás, amikor maga az anyag mozog, és az anyag mozgása révén viszi a hőt, hogy ne kelljen a rébuszokba beszélni, már elindult a fűtés szezon, gondolnak utána, hogy a kazánba megmelegítjük a vizet fölküldjük a lakásba, a lakásban leadja a meleget, és utána visszamegy a kazánba, és mindezt az áramló víz viszi. Ugye van egy előre menő víz, amelyik általában melegebb, van egy visszatérő víz, amelyik hidegebb, és akkor tulajdonképpen a fölmenő víz meg a levenő víz hőmérséklet, vagy hőmennyiség különbségét adja át a lakásnak. No, most már lehűlt ez az edény, azt látjuk, hogy az edényben még mindig forrásban van a cseppfolyós nitrogén, látjuk, hogy a cseppfolyós nitrogén szintelen, hogyha beleszagolok, akkor természetesen szagtalan. Azért mondom, hogy természetesen szagtalan, mert ugye a körülöttünk levő levegőnek 78%-a nitrogén, tehát hogyha ennek szaga lenne, akkor itt ez csak töményebben jönne. Na, tehát akkor szintelen szagtalan, és hát azt is látni, hogy kristálytisztán átlátszó folyadék, és mínusz 196 Celsius fok a hőmérséklete. Nézzünk vele a kísérletet. Elsőként hűtünk valamit. Mit hűtsünk? Hát hűtsünk le egy léggömböt. Itt van egy léggömb. Léggömböt fölfújtam. Hát ez körülbelül a 6 liternyi levegő biztosan van. És hogyha valaki megnézi ezt, akkor a cseppfolyós nitrogénnel fogjuk hűteni. A cseppfolyós nitrogénből öntök a léggömbre. A léggömbre öntés révén el lehet érni, hogy a léggömböt lehűti a cseppfolyós nitrogén. Úgy öntöm, hogy folyjon végig a cseppfolyós nitrogén a léggömbön. Amikor szépen lehűl a léggömb anyaga, akkor a bent levő levegőt is lehűti, és akkor ennek a kettőnek az eredményeként a lent levő levegő térfogata igen drasztikusan csökken, ahogyan azt fizikaórán az ideális gázok teszik. Hát, hogyha most várunk egy keveset, akkor azt fogjuk tapasztalni, hogy a cseppfolyós nitrogénben elképesztő módon lehűl ez a léggömb, és olyan kicsi lesz, hogy ide befér a markomba, így né. Igen ám, csak hogy most már a környezetétől vesz fel hőt, és a felvett hő hatására a benne levő levegő az igyekszik megváltoztatni a térfogatát, növekedni, tehát nekem vigyáznom kell arra, hogy a léggömbünk ne durranjon el, ezért simongatom, melengetem, hogy ismételten rugalmas legyen. Hogy pontosan mit is jelent ez, mindjárt megbeszéljük. Tehát az a lényeg, hogy láttunk egy állapotváltozást. Az állapotváltozás azt jelentette, hogy a hőmérsékletét csökkentettük, és a bent levő folyadék, a bent levő gáz folyadékká alakult. Azért tudott ilyen kicsi lenni. Tulajdonképpen, hogyha a cseppfolyós nitrogénnel lehűtjük a léggömböt, akkor a benne levő anyag egy része cseppfolyósodik, egy másik része pedig megfagy. Mi fog cseppfolyósodni? Cseppfolyósodni fog a benne levő oxigén, cseppfolyósodni fog a benne levő nitrogén, és meg fog fagyni a benne levő vízgőz. Természetesen tudom, hogy van benne széndioxid, a szilárd halmaz állapotú lesz benne argon, hát az argon is folyadékhalmaz állapotú lesz, tehát de hát ez a széndioxid és az argon az olyan kicsi, hogy arról igazából ebben a környezetben a harmadik tizedes jegynél számít. Tehát az a lényeg a dolgoknak, hogy azért mondtunk, hogy állapotváltozás, mert a halmaz állapota változott meg ennek, és ennek eredményeként az eredeti töredékére húzódott össze. A következőben, amit szeretnék megmutatni, az nem más, mint hogy van nekünk egy léggömbünk. Ez a léggömb, ha megnyújtom, akkor azt lehet mondani, hogy az erő hatására deformálódik. Az erőhatás megszűnte után visszakapja eredeti alakját, definíció szerint a léggömb rugalmas. Sajnos, vagy a fene tudja, hogy sajnos vagy nem sajnos, de azt lehet mondani, hogy az iskolában a gyerekek azt tanulják, hogy a rumga, a gumi a tulajdonságát tekintve rugalmas. Hát ez, amit tapasztalunk, ez tény és való, hogy így van, de a leglényegesebb dolog az, hogy most én fogom ezt a léggömböt, bele fogom önteni, vagy bele fogom tenni ide ebbe az edénybe, így, ide szépen belenyomom, így,
lehűtjük cseppfolyós nitrogénben, szerintem mindenki látja, hogy ez nagyon szépen lehűlt. Most kiöntöm, és ismét megpróbálom azt, hogy a képlékeny, vagy a rugalmas állapotváltozás, tehát ez azt jelenti, hogy figyeljük meg, hogy a léggömbünk úgy törik, mint egy ropi. Tehát akkor elmondhatjuk, az állapotváltozó, amit megváltozott, az a hőmérséklet. Nem változott a halmaz állapota, de változott a viselkedése. A rugalmasból rideg törékenyé vált. Ez azt jelenti, hogy a cseppfolyós nitrogén hatására megváltozott a viselkedése az anyagunknak. Úgy is mondhatnánk, hogy rideg és törékenyé vált. Azt hiszem, hogy többen láthatták, hogy amikor az elébb a cseppfolyós nitrogénnel a léggömbbel kísérleteztem, véletlenül vagy nem véletlenül belenyúltam a cseppfolyós nitrogénbe. Hát akkor ugye mi történik ilyenkor? Most lehet, hogy hazudtam, és a cseppfolyós nitrogén nem is annyira hideg, vagy esetleg az is lehet, hogy én egy parafenomén vagyok, hogy mindent elviselek, de hát ennek is érdemes szerintem egész egyszer utána járni. A cseppfolyós nitrogén hőmérsékletéről beszéltünk, hogy mínusz 196 Celsius fok hideg. Az is közismert, hogy a cseppfolyós nitrogén, amikor lehűtünk valamit, iszonyatos nagy mennyiség tud elpárologni, mire lehűtünk valamit. Egyébként csak egy kis vizet hoztam, hogy összetudjuk a kettőt hasonlítani. Ugye ezen a hőmérsékleten nem forr, itt a szoba hőmérsékleti környezetben ez itt pedig forr. Na, tehát ugye miért is tehettem meg azt, hogy például leöntöm a kezemet cseppfolyós nitrogénnel, és semmi baja nem lesz a kezemnek. Ezt a kísérletet nagyon egyszerű, ezt a jelenséget nagyon könnyű megmagyarázni. Már a középkorban meg volt rá válasz, Leidenfrost volt, aki megadta a választ. Nézzük meg a cseppfolyós vízzel, tehát egy folyadék vízzel, amit ráöntök az asztalra, akkor fogom magam és öntök ki egy keveset. Szerintem nagyon szépen látszik, főleg ha egy picit közelebb jövök. Nem kell közelebb jönnöm, oké. Látszik, hogy ennél tovább nem folyott. Úgy is mondhatnánk, hogy az asztalra került víz nedvesíti az asztalt, és a nedvesítés révén ennél tovább nem kerül. Na most, letörlöm, és most végezzük el a kísérletet cseppfolyós nitrogénnel. Érdemes figyelni, öntöm a cseppfolyós nitrogént, és a cseppfolyós nitrogénből egy szemernyi sem marad az asztalon. Hát ez egy kicsit más jelenség. Na, elmondom, mi történik. Amikor a cseppfolyós nitrogént ráönti az ember az asztalra, jön a cseppfolyós nitrogén, jön, egyszer csak ebből a távolságból már érzi, hogy számára valami kegyetlenül forró anyag van. Ez a kegyetlenül forró anyag elkezdi még jobban forrásba hozni a cseppfolyós nitrogént, és még jobban, és még jobban, és a belőle kifelé áradó gőzök tulajdonképpen nem engedik a szilárd anyaghoz hozzáérni. Ez a Leidenfrost jelenség. Otthon, gyerekek, csak felnőtt felügyelettel. Érdemes elvégezni a következő nagyon egyszerű kísérletet. Egy vasplatnit, mondjuk egy gázrezsóra ráteszünk, jól megmelegítjük, és nem több, egy kicsi kávés kanálnyi vizet ráteszünk erre a nagyon forró platnira. Ha kellően forró, akkor a vízcsöpp ugyanazt fogja csinálni, mint a cseppfolyós nitrogén, csak ő ott fog maradni a platni fölött, és körbe-körbe-körbe fog futkározni, egészen addig, amíg van belőle. Ez a Leidenfrost effektus, vagy a Leidenfrost jelenség. A cseppfolyós nitrogén ebben az esetben közeledik a kezemhez, és mielőtt hozzáérne a kezemhez, a légnyomás elrepíti. Láttuk, hogy itt, mint meg annyi kis légpárnás golyócska akadály nélkül lefutott az asztalról, és hát tulajdonképpen a nitrogéngáznak kicsi a fajhője, és nagyon kicsi a vezetőképessége, tehát igazából biztosan nem fog tudni komoly sérülést okozni. Aki meg akarja ezt a kísérletet otthon csinálni, ne adj Isten, adódna neki nitrogén, akkor azért tessék megfigyelni, hogy csinálom. Kifeszítem a tenyereimet, az ujjaimat szétnyitom,
és minden úgy van, hogy lefelé. Tehát sehol nem tud megállni a cseppfolyós nitrogén, még véletlen se csinálom, hogy így kérek a markomba, mert pillanatokon belül megfagy az ember keze, és az borzasztóan tud fájni. Tehát a Leidenfrost effektusról hallottunk. A Leidenfrost effektus mellett, nézem, hogy melyik kísérletet szeressem még, szerintem fagyasszunk nitrogént. Akkor ez azt jelenti, hogy ezt eltoljuk, ezt is félretoljuk, és megnézzük azt a kísérletet, hogy hogyan lehet a cseppfolyós nitrogént, amely mínusz 196 Celsius fok hideg, hogyan lehet még hidegebbé tenni. Hozzáteszem, hogy semmiféle hűtőberendezésünk nincs itt, hanem mindösszesen egy vákuumszivattyúval fogunk dolgozni. Tessék megfigyelni az eszközt. Ez egy úgynevezett elővákuumszivattyú. Ez az elővákuumszivattyú, ez azt jelenti, hogy a légköri nyomás 760 higanymilliméteré helyett akár tud csinálni 3-5 higanymillimétert, 3-5 tornyi nyomást. Az kell, hogy a cseppfolyós nitrogénből beleteszünk ebbe az edénybe. Itt van a cseppfolyós nitrogén. Szépen beleöntöm. Jó, azt emlékszünk rá, most érdemes megnézni, hogy milyen mennyiségű nitrogén fog elforni, mire abba marad ez a nagyon heves forrás. Ez azt jelenti, hogy most hűl ez a másik gyuáredényünk, és a hűlés befejeztéről akkor fogunk értesülni, amikor abba marad ez a nagyon heves forrás. Ez rövidesen befejeződik, tulajdonképpen a Leidenfrost effektus, amíg van, addig ilyen nagyon hevesen bugyog, amikor a Leidenfrost effektus befejeződött, akkor egy ilyen barátságosan rotyogó, sustorgó, morgó folyadékot látunk. Tehát akkor a következőt fogjuk csinálni. Ha megnéznénk itt, hogy a különböző részecskéknek milyen az energiája, tehát itt nitrogéngáz molekulákat fogunk nézni, azoknak, amelyek kint röpködnek a levegőben, tehát gázhalmaz állapotúak, azok biztos, hogy sokkal-sokkal nagyobb energiával rendelkeznek, mint azok a molekulák, amelyek ott bent vannak a folyadékban. Azok a folyadékban levő molekulák, azoknak, hogy kirepüljenek onnan, le kéne győzni a molekulákat összetartó úgynevezett van der Waal-féle erőket, tehát ezek a molekulák sokkal kisebb energiájúak. Tehát most a szivattyúval el fogjuk innen vinni az összes olyan molekulát, amelyik már kilépett ebből a folyadékból, vagyis azokat a molekulákat fogjuk elszivattyúzni, amelyeknek az átlagos kinetikus energiája a legnagyobb. Tehát én most azt tettem, hogy betettem ide, megkérem a szivattyút, indítsuk el. Azt hiszem gyönyörűen látszik, hogy valami elképesztő forrásban van a cseppfolyós nitrogén, és olyan kegyetlenül forr, hogy az valami elképesztő, és egyszer csak azt látjuk, hogy olyan hevesen forr, hogy ködben megjelenik a szilárd halmazállapotú nitrogén. Íme itt van. Ez a szilárd halmazállapotú nitrogén, ez fehér színű, ilyen hatszög kristályos, hogyha valaki a kristályos szerkezetére is kíváncsi lenne, és azt lehet látni, hogy egyre több és több szilárd halmazállapot van. A szilárd halmazállapotú alatt levő folyamatból azt látjuk, hogy azok a részecskék, amelyek kifornak a folyadékból, azokat elviszi a szivattyú, és ami ott marad, azok pedig szilárd halmazállapotú kőkeményre fagyott nitrogén részecskék. Hát tulajdonképpen már majdnem tövig befagyott, szerintem itt meg is állhatunk. Köszönöm szépen. És akkor tulajdonképpen annyi van, hogy ahogyan a nyomás növekszik, a jég, a nitrogénből készült jég megroskad, és egy idő után már a tetejét is le tudjuk venni. Én óvatosan engedek be levegőt. Kiegyenlítjük a nyomást, nem szabad elkapkodni, mert akkor aztán mindenféle ciribuli jön elő. Igen. És akkor most le tudjuk venni a részt. És azt tessék megfigyelni, azt nagyon érdemes megnézni, hogy a cseppfolyós nitrogén ebben az állapotában annyira hideg,
annyira lehűtötte a tartályát, hogy egyáltalán nem forr. Buborékok egy picit sem jönnek belőle, tehát azt kell mondjam, hogy a cseppfolyós nitrogén segítségével hát be tudtuk mutatni azt a jelenséget, hogy amikor a párolgás hőt von el, ugye ezt nagyon sokszor mondják, és a párolgás hőt von el, ez egy ilyen szlogen, és akkor az ember azt szeretné tudni, hogy na, hogy is lehet akkor ezt bemutatni szépen és jól. Hát én azt gondolom, hogy ez nem csak szép és jó, hanem egyben kellően tudományos is, mert olyan körülményeket teremtettünk egy folyadék számára, normál légköri nyomáson és szobahőmérsékleten, ahol még mínusz 200 fok alá tudott csökkenni a hőmérséklet, ugyanis mínusz 196 Celsius fokon forr a nitrogén, és a fagyáspontja ettől 13 Celsius fokkal van lejjebb. Két kísérletet hagytam még itt a végére. Az egyik kísérlet, hát az a helyzet, hogy amikor én itt az egyetemen nagyon sok ember előtt szoktam kísérletezni, akkor olyan nagyon ritka szokott lenni, hogy nem durrantunk egyet. Úgyhogy ezt a durrantást azért most se hagynám ki. De azért egy kicsit csavarjunk a dolgon. Van itt két léggömb, és ez a két léggömbből most én csinálok egy olyat, hogy egy fekete színű és egy átlátszó léggömböt látunk. A fekete színű léggömböt ráhúzom erre a ceruzára, erre ráhúzom a fehér színű léggömböt, ezt viszonylag könnyű ráhúzni, és akkor két léggömb lesz egyben. Íme. Kivesszük a ceruzát, mert ez már nem kell. Fújjuk föl a léggömböket. Íme itt van, föl van fújva mind a két léggömb, de most én ravasz módon csak a belsőt fogom megkötni. Így. És ha sikerült megkötni, akkor a másikat, ha nagyon akarom, fújhatom tovább. Nagy léggömbbe kis léggömb. Szerintem szépen látszik. Így nem. Íme itt van a nagy léggömbbe a kis léggömb, és hogy valami vidám is legyen, az a feladat, hogy a belsőt durrantsuk ki, de a külső maradjon ebben az állapotában. Ahhoz, hogy ezt meg tudjuk oldani, fizikatudásra van szükségünk. Mitől lesz fekete egy test? Hát ugye azt lehet mondani, hogy a látható fény tartományában minden egyes hullámhosszat elnyel, vagyis nem veri vissza, ebben az esetben ezt a testet feketének fogjuk hívni. Abban az esetben, hogy mitől lesz átlátszó egy test, azt pedig azt tudjuk mondani, hogy a látható fény tartományban alig-alig avatkozik be abba, ami itt történik. Szerintem ez teljesen egyértelmű. Hát akkor itt azt, hogy egy mechanikus eszközzel, mondjuk egy ilyen pálcával átdöfni, ez biztosan nem fog menni, hiszen ha külsőt kiszúrjuk, akkor a belső azonnal el fog durrantani. Mielőtt a belsőhöz hozzáérünk, már külsőt kidurrantottuk, tehát ez biztosan nem fog menni. Tehát valami ravaszkodás kell, a hullámok hátára fogunk energiát ültetni, hogy ilyen szépen fejezzem ki magam. A hullámok azok pedig fényhullámok lesznek, nem akármilyen hullámok, igen nagy intenzitású lézernyalából fogunk kísérletezni. Ez a lézer, ez egy közel 1 watt teljesítményű, kékszínű lézer. Hál' Istennek ilyet nem nagyon lehet kapni, legalábbis az egyszerű ember számára nem könnyen hozzáférhető. És ha megnézzük, akkor szerintem gyönyörűen látszik ez a folt, lehet vele mutogatni, és hogyha az ember ezt a lézernyalábot éjszaka kinn a levegőben, a sötétben világít, akkor a lézernyalábunk olyan intenzív, hogy a ott levő részecskéken, korom, meg por, meg egyéb részecskéken csillogva lehet látni az útját. Na, ez a lézer olyan, hogy ezzel gravírozni lehet, vagyis ez azt jelenti, hogy ahova ráesik a fény, ott olyan intenzitás lesz, a intenzitásnak azon a pici felületen, akkor lesz az intenzitása, hogyha azt elnyeli az anyag, akkor az meg fog melegedni.
külön kisebb ilyen például bőrpénztárcában gyönyörű feliratokat lehet vele csinálni. Itt viszont azt várjuk, hogy ezen a nyaláb át fog menni, ezen a külső léggömbön, anélkül, hogy annak az anyagával bármit csinálna, és a belső léggömbön teljes egészében el fog nyelődni, és ha elnyelődik, akkor viszont ott annyira meg fogja melegíteni, hogy adott esetben ez a léggömb ki is fog durranni, vagyis az, amit feladatul kaptunk, azt meg tudjuk csinálni, vagyis viszonylag rövid időn belül el tudtuk érni, hogy a lézerünk kiégette a belső léggömböt, azért tudta kiégetni, mert fekete volt és mindent elnyelt. Érdemes megnézni azt, hogy tetszik, nem tetszik a lézerből, mindig hozzászoktam, hogy ahelyett befejeztem a kísérletet, kiveszem belőle az áramforrást, nemes egyszerűséggel azért, mert ha véletlenül itt ebbe a dobozba bekapcsolódna, akkor kigyújtaná a dobozt, az meg nem feladat. Na még egy dolog, hogy amint látta valaki, a lézer nem játék. Tehát ha azt kérdezi valaki, hogy az a lézer, ez szabad-e ezzel például repülőgépre világítani, hát mindenkit lebeszélnék róla. Tessék végig gondolni, hogy egy ilyen lézernyaláb, amihez az átlagember hozzáfér, az maximum 50 milliwattos lehet. Ez az 50 milliwattos lézer alkalmas arra, hogy az embernek a látását örökösen megváltoztassa. Hogy valaki értse ezt a dolgot, a lézerek, amikor bekerülnek az ember szemébe, ezek a nyalábok, ezek nagyon nagy intenzitásúak, és a szemlencse még egy kis foltra leképzi. Ezen a helyen egy úgynevezett fotokémiai reakció van. A reakció, ha van, akkor valamilyen vegyület keletkezik, ha nincs, akkor pedig ez a vegyület bomlik. Így látunk világosat és sötétet. Természetesen tudom, hogy ez ennél bonyolultabb, de ahhoz, hogy megértsük, hogy miért veszélyes a lézernyaláb, bőségesen elég. Ha túl nagy intenzitással világítjuk meg az embernek ezt a sejtjét, akkor benne ez a fotokémiai reakció állandósul. Soha többet nem fog elbomlani, magyarul azt lehet mondani, hogy nem tudjuk majd továbbiakban azt az érzékelőszemet használni. Szinte minden nap van olyan, azt legalábbis ahogy olvasom, vagy legalábbis nincs olyan hét Magyarországon, hogy legalább egy repülőnek meg ne próbálnák a leszállását ilyen lézerrel meggátolni. Tessék belegondolni abba, hogy az a pilóta, aki ott van, az senkinek nem ellensége. És hát igazából miért is bántjuk ezt a pilótát? Föl nem foghatom, hogy miért ilyen bunkó valaki, hogy ennyi embernek az életét veszélyezteti. Ez egy kicsit erős gondolat volt, talán valami vidámabb történet jöjjön. Ahogy látom, van itt egy képlet, és ez a képlet, ahogy véget ér az előadás, erre már semmi szükség nem lesz. Úgyhogy én ezt a képletet le is törlöm. Miközben törlöm, gondoljanak csak utána, hogy került föl ide ez a képlet. Hát, hogyha egész messziről indítjuk a történetet, legalábbis azt a részét, ami a Műegyetem Fizika Intézetét érinti, szeptemberben, hát az összes krétát megkaptuk, ami ebben az évben szükséges lesz. Vagyis azok a kréták, amikkel írunk, azok itt vannak tulajdonképpen szeptember óta. Hát ez most csak egy része ennek, de ezekről a krétákról beszélünk. Ezek a kréták itt, a Fizika Intézetben minden egyes előadást végighallgattak. Milyen előadást hallgattak végig? Fizika előadást. Amikor ezekkel a krétákkal fölírták a képleteket, a hozzátartozó rajzokat, aközben is fizikával találkoztak, úgy is mondhatnánk, hogy példátlan mennyiségű fizikát hallgattak ezek a kréták. Ezeket a krétákat, miután az ember letörli, kimossa a rongyot ebbe a vödörbe, így keletkezik egy speciális oldat. Erről az oldatról el lehet mondani, hogy példátlan mennyiségű fizikatudás van, illetve egész pontosan példátlan mennyiségű fizikatudásnak a rezgése van benne. Mit is jelent ez? Gondolom mindenki hallott már a homeopátiáról, vagyis azt szeretném nagy örömmel bejelenteni, hogy a Műegyetem Fizika Intézetében keletkező krétavízből én hajlandó vagyok akár az egész ország számára fizika tudást segítő
tablettákat vagy folyadékot csinálni. Nézzék meg, hogy mit kell csinálni. A homeopaták nagyon szépen elmondják. Találtak például egy darab a tengerben egy elsüllyedt hajót, amiről biztosan tudják, hogy az elsüllyedése egy viharban volt, és mindenki, amiközben elsüllyedt a hajó, ott voltak, és mindenki a szorongást élte át. Éppen ezért ez a fizika, ez a darab, a hajónak ez a darabja nagyon alkalmas arra, hogy szorongás elleni tablettát csináljanak. Világos? Tehát akkor ebből mi következik? Ebből a folyadékból a benne levő krétaporral, a krétapornak a rezgéseivel egy olyan folyadékhoz juttatunk, ami fizikatudással bír. Ezzel már semmi más nem kell csinálni, csak egy kicsit energetizálni, meghigítani. És hogyha megvan, én utána számoltam, egy ilyen vödörnyi mennyiségű víz tulajdonképpen az egész Európai Uniónak elég ahhoz, hogy a fizikatudását pallérozza. Azt hiszem, hogy teljesen egyértelmű, amit elmondtam. Lehet, hogy vannak, akik kételkednek. A kételkedők számára is van másik megoldás. Tudják, ez a világ ez olyan, hogy mindenki azt választ, amit szeretne. Íme Simonyi Károly Műegyetem fizika professzorának a fizika kultúrtörténete, vagy pedig Budó Ágostonnak a fizika könyv sorozata, a fizika 1, fizika 2, kísérleti fizika 1, 2, 3. Úgy is mondhatnám, hogy választhatják ezt is, választhatják ezt is. A kutatók éjszakáján remélem sikerült választani arra, hogy melyiket válasszák. A választást önökre bízom, és hogy még legyen egy pici kísérlet, akkor most pedig jöjjön az elköszönő kísérlet. Az elköszönő kísérlet főszereplője a forróság és a hideg. A forróságot azt már készítjük elő forró vízzel, a hideget azt pedig a cseppfolyós nitrogén fogja adni, kérem bele. És hát itt van ez az edény. Én elég egészen hátra jövök, ugyanis szeretném megint csak megköszönni, ide az arcomat tessék mutatni, szeretném megköszönni a Budapesti Műszaki és Gazdaságtani Egyetem gépészmérnöki karának, Kármán stúdiónak segített ezt az előadást létrehozni. Szeretném megköszönni a fiamnak is ezt a... Ez bőven elég szerintem, ami ebben van. Szeretném megköszönni a segítséget. Önöknek pedig azt köszönöm, hogy eljöttek, és velünk vannak. A cseppfolyós nitrogén kerül be ebbe az edénybe. Szerintem még lehet, hogy mégiscsak teszünk bele. Tehát hozom az edényt, teszünk bele egy kis cseppfolyós nitrogént, és ilyenkor szoktam mondani, hogy maga a jelenség az egyszer mutatandó be, tulajdonképpen találkozni fog a mínusz 200 Celsius fokhoz közel a mínusz 190 Celsius fok hőmérsékletű cseppfolyós nitrogén, amelynek a sűrűsége 0,9 kg per köbméter, találkozni fog a 100 Celsius fokos vízzel, amelynek a sűrűsége valamivel kevesebb, mint 1 kg per köbcentiméter. A kettő közötti hőmérséklet különbség közel 300 Celsius fok. Igen irgalmatlan lesz az a csere, igen intenzív lesz ez az energiacsere, az egyik lead, a másik fölvesz, a cseppfolyós nitrogénből gázhalmaz állapotú nitrogén lesz, a víz pedig meg fog fagyni. Ez lesz a kísérletünknek a lényege. Most már, ahogy látom, elkészült. Annyit szeretnék elmondani, hogy amikor itt vannak a kedves nézők, amikor nem ilyen pandémia helyzet van, akkor azt szoktam mondani, hogy most érdemes elővenni a mobiltelefonokat és csinálni videófelvételt. A kísérlet az körülbelül ugye a tábla magasságáig fog látszani, tehát az a kérés, hogy kedves Eti, hogyha megteszed nekünk, hogy kinyitod, amekkorára csak lehet nem baj, hát ez ilyen lesz, amilyen lesz, és akkor ennek segítségével szeretném megköszönni, hogy velünk voltak, de remélem, hogy jövőre úgy találkozunk, hogy tele lesz itt az összes pad, és akkor nagyon boldog leszek. Viszontlátásra!
Köszönöm a segítséget!